Főleg most tudsz meghívni. Elvileg elindul a játék. Are you sure? In the days of old, the azt megnéztük. sorcerers of Riverlong cured the sick. Sabrina. És De most indítottad a felvételt, nincs rajta, tudod? nem baj, mindenki tudja már, 1000 éves játék. Ha nem, majd megnézzük. De várj, akkor innen lépünk, ezt leállíthatod, én meg jövök ide. Ezt meg akartam osztani. Nem baj, összevágjuk. Igen, na nézzük. Walking Shadow, Vampire Touch. Resurrects a dead ally, 20% of its vitality at a location. Creates a poison cloud. With a 4 radius. Okay. Van egy minor healing potion. Baj, ha megnézem a videót. De nem. Még a Source Hunters. Igen, mondjuk a Source Hunterek. Vagy elmagyaráztatod nekem is már olyan, amit nem nagyon figyeltem. Megyünk Source-t keresünk. Előttünk vannak az ork shipek. A halottak lezártak az utakra. És vigyázni kell a szószerelre. Sok siker, Source Hunters! Sauce Hunterek. Egy barbecue sauce. Ja. Nem tudom, hogy lett volna még valami nyomtani gyeszket. Nem. Annyi partra szálltunk. Hogyan mozgunk? Kattingatunk? Aha. Dupla kat az Mi fut. az kijei vannak? Damage boost. Level 1 spider. Ezeket nem lehet rakosgatni, hogy érde lehet, jó. De scroll. Ja, ezek scrollok, várjál, nehogy elhasználjan. Na, ezzel buffot adok. Ja, hogy ilyen is van. Ezzel heal yourself. Meg szerintem a te HP-dat veszem el. Hát ez érdekes. This is your inventory. Everything you pick up is stored in here. That's why. Ez már ott One egy fej. man's trash is another man's trash. Hallottad? One man's trash is another man's trash. Press right mouse. Felvettem egy koponyát és... If I didn't know there were orc ships raiding to the west, I'd mistake Ó, this el for lehet a olvasni, placid hogy mi beach. a At least the feladatunk. orcs make a bit of noise when they attack. Your orders are to investigate the recent... Strike is neither war Shut it, nor Sabine! For fuck's sake! Miért beszélsz annyit? Investigate the recent murder of Councillor Jake Az hol írja? and inspect the city. Az inventory-ba találtam egy order. Inspect the city of Saisi. Nem tudom. For evidence of source magic. Be kell tennünk Arhut. Vár ránk.
Kaptunk scrollokat, de ne használjuk el mindent. Van egy külön backpackünk, amiben lehet még pakolni. Meg még el lehet a történelemkönyvet is olvasni, ami 3 oldal, de azt nem szeretnénk. Én már... Nincs már lootot? Onnan kivettem. Volt lóvi. Mit írt oda? A numpad? Mi van a numpaddal? Numpad? Valamit írt, de nem tudtam olvasni. Na mindegy. Oké. Okay. Melyik irányba akarunk menni erre fel, aztán meg majd meglátjuk. Van térképünk? Van hát. Van ott a sarokban. De nagy térkép. Empathy gondolom. Is that a corpse? Is What's that it a doing corpse? here alone? Nem tudjuk, What, did you kilutoljuk. expect it to have an entourage? Rain scroll. You found a magic scroll. Átadom mindjárt neked szépen, jó? Találtam nála egy könyvet, és ki lehet nyitni, és... Click on party members to have exclamation marks above their heads to initiate party dialogues. Can you believe this? The man jumped off a cliff at the behest of some statues of all things. Tudunk egymásról beszélgetni. Can you believe this? Megörült. Egyértelmű. Pure madness. How could someone be so utterly naive? Agreed. Call me skeptical, but a little proof goes a long way for the rational mind. Ez nem lesz rövid playthrough. Some damage Your is made to opinion voice opinion. is your trade. Oh. Oké, szóval... Átküldtem egy scroll. Köszönöm. Mára menjünk arra föl. Csak arra tudunk. Oh. A görgővel tudsz forogni. Jó. Mi ez a hang? Mi a hang? Beszél az a kagyló. Melyik? Itt, a túloldalon. De ezt, várjál. Nem tudjuk ezt szétütni, ezt a... Hello, mate. hülye követ valahogy. Rákatítottam, és most elindult erre. És most elindult, ez mondjuk jó. Pa. What the fuck? Hoppá. Awesome. Take the stone to the temple. Harcolni kell. Whelps will be easy to crush. As you say, Madam Conduit. Egyből egy level 20-assal találkoztunk össze. A W is, de lehet Seize upon our kamerát is enemies. nézetni. Ja, az megvan. Honnan tudják, hogy szószanterek jó. vagyunk? Ránk van írva? Rákvéve. Ezek a szószosok. Mythos turn. Combat in Divinity is played in rounds. Everything you do in combat costs action points, which you receive each round. Mint itsCobban. Your turn ends when you have no AP left. The order of the portrait from left to right determines what order the contestants will take their turn. Látod az AP-dat. Aha, ja, alul van. Ez olyan, mint az első 2 Fallout játékunk. Nem tudom, nem látottam. Hát ugyanez körülbelül azt. Moving to the cone behind an enemy threat. Oké. Hát akkor... Nekem egy támadás az összes AP-mat leveszi. 68% az esély. Na nézzük. Shocking power. Na. Még a másikat besztanultam.
Aha. mellé. De nem maradt üzém, Semmi idea? AP-m, hogy backstabeljem. Milyen nehézségen indítottad el? Normál. Jó. Mi zene van? Mi? Na nézzük. Szóltok, ha a kamera útban van valami ikonnak, és akkor odébb rakom. Come, spin your web for me. Apók! Adja neki. Olyan a pók is jön utánam? Yes. Szép. Szép. Az egyik stand. Haha! Figyelj, backstabelem a kurvát. Hoppá! Kaptad, öcsi. De ez a baj, itt a néni is, nem? Vagy a néni is, várj. Nincs. Ő csak lekesztelte őket, ezt elhúzott. Kritikus Szép. csapás. Kritikus csapás. De most nagyon nem tudok már mit csinálni. Szép. Nem baj. Elbírja. Backstab. Egyik misszelt. The flank minus 10 defense rating. Jó, nem baj. Oké. Their Szép. leader said something about escaping with a stone. Stolen from this dungeon, I imagine. Those thieves were more than petty criminals. Their leader gave life to the dead. What stone could they have been so keen on taking? Milyen körről van szó? Discuss. We can't well turn away from such an odious show of source. Let's investigate the tomb and Of see what source. answers it might reveal. Indeed. For all we know, these dark-dealing thieves may be involved with Councillor Jake's murder. Jó. Hát mi vagyunk a Souls Hunterek, nem? Tehát nekünk kéne megnézni. Na de hol volt a kagyló? Le lehet hozzá menni. Gyere. Van valami teleport, halló. Ezt is megnézzük. Hát meg ott a... Milyen érdekes, hogy itt is egy partról indulunk, meg a Baldur'sba is. Ja, csak tak. Hello! Felvettem a shell-t. Hallod, én már tudod mennyit felvettem? Szerintem távol van az inventory. Már vettem fel 6-ot. Oda kéne menni, nem? Szava! Look! A wanderer comes my way, walking the sands upon which this poor Stop it. shell must suffer. Walking the sands upon which this poor shell was suffer. Who are you, Sir Shell? Call me Ishmashel, son of the sea, Ishmashel! an outcast upon these wretched shores. An exiled shell, doomed to live under a canopy of arid sky. Not his native Bocsánat, az tender volt. water. Messzebb viszem. You say you're doomed. My fate is a cruel one, I assure you.
How many snot noses have held me up against their dirty little ears, only to claim they can hear the ocean? Of course they can hear her, the brats. We are on the very edge of the great aquatic mother, whose embrace I so desperately long for. So it's the sea embrace you for long? Yes, yes, I, King of Pearls, ache to Ismael. repose anew on his coral throne. Hurl me toward the water. Swing me as far as your arm's strength gives release. And treasure long sunk I will grant thee. It seems strange that you can talk. Of course I can talk. Don't be silly. There's more tongue to me than heart. Indeed, the surprise should be mine, for I still remember the days when your kind swung from branches and plucked the vermin out of their neighbor's fur. Time is an indulgent mistress to one who spends happy hours as she passes. But when your existence is one of misery, she becomes a lethargic hobby. Oh, I remember ancient times, for I have lain here since antiquity. What he said. When the ruins around us were palaces, and the sun-bleached dead merry children. All this I have seen, alive, alone, alas. I should decide what to do with you. What do you say, kind knight? Will you return the King of Pearls to the sea, so he may yield you long-lost treasure? Mi legyen? Duel? Kindness is its own reward, and Látom. then there's the promise of a treasure to be. Dobjuk bele szerintem. Yeah. Kindness is its Random. own reward, and then there's the promise of treasure to boot. Let's throw him into the sea. Agreed. Let's send him home. Liberator, kind benefactor, bless me the minds Mondjuk egy of kicsi your bullshit people. szagot érzek benne, de jó. Én is. The sea, I have returned. Tehát, hogy Where every a játék végén bazdmeg visszajön, mint főbossz, Csúnya lenne. yours along with my és eternal meglátja az arcunkat. Ó, ti dobtatok vissza. Ó! Aj! Szép. De szószosok. Ó! Kaptunk lóvét. Nem tudom én ezt bezárni. Ja. Adott pénzt? Adott lóvét, ha? Hogy berepült. Piu. Hoppá. Sel. Jó lik. Van. Remélem ezeket a selleket el lehet adni, mert én úgy gyűjtögetem, mire muszáj lenne. Ilyen nem mondtam. Empty bottle. Na ez mi a pecsomit? You have discovered a waypoint. These allow quick travel between any of the waypoints you visited so far. Nagyon jó. Lord. Kagyló Szereztem milliómos. egy nyásót, és tudok diggelni. Ha kell. Igen? Na. És van... Van más is. Ja, egyikből átlát a másikba kattintani. Nem, Itt van ennyi. két részeg őr. Oh. Jól látom. Kell velük beszélni? Nem tudom, de beszélhetünk velük. De most hogyan van ez a shovel dolog? Use. Ja, egy randomos semmilyenbe tudok ásni. Lehet, hogy lesz majd
Gondolom. De honnan fogom tudni? Szeretnénk velük beszélgetni? Vagy Nem tudom, visszamentek? nézzük a templomot először, ahol... Vagy először erre menjünk arra két részegre. Hát megnézzük a két idiótát, nem aztán utána a templom. Meg ott is hátrafele be lehet menni. Ork. Aha. Calm down, Junius. Doesn't look like one of them orcs to me. Not a single orc in sight, you know. Just hold your tongue, will you, Bibius? Can't be too careful. We are sworn to protect Sightseal. Oké. Megmutatjuk nekik a szerinket megbízásunkat, vagy megkérdezünk tőlük ezt azt. Először kérdezzük tőlük meg, hogy mennyire részegek. What do you want to know? Bunch of barbaric bastards, a lot of them. They'll kill your spouse and eat your children. We've been putting up a fight against them, to be sure. Okay. But they have the strength of an ox in every single one of their fingers. Takes an army to dress down a dozen. Well, we did bring a legion. Just bite your lip, will you, Bibius? So, it's Jake you're looking for. Ship sailed on that one, I'm afraid. Fellow's dead. Murdered. Can't tell you much more, except that I heard he was found face down in a puddle of blood, being used as a water fountain by his own pet mongrel. His own pet mongrel. They say 'twas his wife that did it, and I'd bet a bottle of brandy they're right. A devilish flirt, that one. As if that proves anything. Just keep your trap shut, will you, Bibius? Sightseal, yes. Where fishermen come to live and street dogs come to die. Now, which of the two Right, would okay. you be then? Just cut the cackle, will you, Bibius? Now then, stranger. If it's the city of Sightseal you're looking for, you're heading in the right direction. Even though most folks are trying to escape rather than reach the... Not that I could blame them. This place is cursed, I tell you. First the dead rise from their grave. We're legionnaires, of course. On the lookout for orcs, for they've been attacking from the sea. God knows why they do it, but we stand firm. We have the... Liberators of liquor too, aren't we, old chum? Shh! Just pipe down, will you, Bibius? Ever kept the watch? Stood on the lookout for hours on end, bored stiff. Boredom's a demon buddy, and booze is the demon hunter. Babies. There. I do declare it's time for this hunt. So, you're sorcerers, are you? And how are we supposed to verify that's true? We can't read, my friend. So for all we know, those papers say you're a polymorph parrot on the lookout for a two-bedroom birdcage that don't prove a thing. You know what? We'll take you two to the wizard. I know he reads. He has books large as a house, that one. Yeah, he'll squeeze the truth out of you, one way or... Én nem szeretném, hogy ezek párhol vigyenek, hogy ez... Én sem. I don't need an escort, especially not a drunken one. Back off or face me. And face me too. You two are a disgrace to your uniforms. By the Legion, will you? The punishment for that offence is death. Be vannak baszva. Are you fucking kidding me? Nem látod. Az a baj, ilyenkor már nem marad ezen. Sok valami mindenki.
Majd elássuk őket. I bind you in solemn battle oath. Battle Oak! Bless the seven, I am restored. Most ebben több damage van. 40%-kal. Hát akkor... Ez mennyi? 5 AP? Akkor... Kapod a csém. Missed! Mi? Baldur's Gate Ajjaj. az elejétől. Ugye shieldje van Bélának, úgyhogy Ja. azért szerintem. Delay your semi pressing delay. Turn button during your combat turn. As a result, your turn will be pushed to the end of the round. I see, I don't care. Remélem az egyik őknek legalább van arachnofóbiája. Majdnem. Ez még részegek elvileg kéne, hogy visszajönnek, nem? Bless the seven, I am restored. Stand down before I put you down. Most mögöttem van. Vagy nem, én vagyok mögötte. Majd meg. Picsáját. Azt. Az shieldes, az bajos amúgy. Ja. A részegen ennyire szar shieldes. Nem press right mouse button and test fact. Examine. Látod a statjét, és resistance to poison. Aha, hát az ugyanolyan, mint a... Mi volt? The time of your death is at hand. Hoppá! Money! Well, there we have it. 2 dead legionnaires. They deserved it, the cretins. Tényleg. Right you are. I'll not shed tears for the likes of them. Két kretén. Két kretén. Na itt a könyv. Itt a nem tudom mi. Ebben mi van? Jaj, rossz gomb. Elvisszük azt is. Megnézzük Equip a a izét? item. Ezt a templet. Igen. Csak akkor másik érbe kell menni, nem? Meg Jó, kérlek egy marad rá. kicsit. As good as a new penny. Nem gyanús az, aki ott a víz közepén? Nem. Nem gyanús? Az viszont egy kapu. Hol? A kő mögött. Hol? Ja, látom. You need to find a key, learn lockpicking or use brute force. És hogy tanulok lockpickinget? Hát gondolom könyvekből. Meg ide vissza tudunk majd teleportálni. Tudunk kombinálni. Hol van egy equipmentem? És mondtam, hogy ez nekem jó. Nem nagyon ér semmit, csak... Jó, hát... Akkor hagyjunk fel.
Ide értek, akkor mentek előtte. Ja, nyomkodni kell. Oké. Ott van lecsó. This seems to be broken. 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 Miért jó, hogy ezt elmondjuk mindenhol? Because this not seems to be broken. Aha. Most azt hogyan nyitom ki? Mindegy, elviszem magammal. Kezdődik. This seems to be broken. Nem tudok beszélni? Ah. Hogy beszélget? Na cuki vagy! Mondták már neked, hogy olyan szép vagy, mint egy Starstone. Lehet, hogy nem látok tovább a bokádnál, de biztos vagyok benne. Haló? Várod, hogy mikor futunk bele egy mimikládába? Átküldök Jó egy lesz. scrollt. Jó. Empty potion bottle. Careful, there's a mine in the middle of our path. There's a mine! Someone must have an interest in protecting whatever's kept here. És hogyha rá lövök egyet a mányra, ha hátrább jössz, akkor mi lesz? Nem volt. Dynamic force! Hey, there you are. Ez meddig fogod tégni olyan? Szia! Szia, Réka. Hello, Divinity-sel. Hello. Jó sok láda van. Itt rengeteg dolog van. Nine Inch Nails. Csak hát vagy visszük el? Chest is locked. Ele. Elrakt a popóba. Hát az van második. Hát de nem gondolod itt hagyom, mikor Már kilátolod. két láda van a popóba. Igen. Hát lootolni kell. A Dark Souls-ba fel lehetett ismerni, hogy melyik láda, melyik I've nem. always heard there's typically more to a king's tomb than meets the eye. It Az a could be a King's myth, Tomb. or it could be our lucky day. Miért gondolom azt, hogy fel fogod valami kelni ebből a tumbból? Nem Van egy akarok mushroom. rákattintani. Többet nem tudok pick-upolni, ezt neked kell felvenned. Fighting knife. Melyiket? This seems to be broken. Ezt itt, ahol vagyok fenn. De be nem tudok eltenni, már túl sokat tettem el. Nem tudom, hogy az. Nem tudom felvenni. What? Nekem ki van szürkülve a pickup. És ha megtámadom, akkor mi lesz? Támad meg. Hát, hogyha egy évig ütöm, akkor lehet széttöröm. És akkor széttörjük, és nem adja meg a lootot. Ismerem a Dungeons is. Most legalább megtudjuk, nem? Ja. Most az elején kell megtudni. Jó.
Volt benne egy rope. Hát lehet, hogy több is volt benne, csak szerintem széttettem. Yep, This seems to be broken. probably. Jó, hát akkor Isten igazából itt, ami kell nekünk, az a szarkofág lesz, csak... Old parchment. Tend the graves in the antechamber before moving into the inner rooms. The proceeds stand very close to the impressed door and press the button that appears on its right hand side. Very close to the impressed door and press the button. Szólunk egy bug miatt, nem tudsz mit találni. Mizu? Erre felfele nézek még. Van-e valami? De csak ennyi lett volna? Csak. Valószínű. Még itt van még egy artok, nem? Hol van az impressed door? What's No, no, this? I found it's- something. Nyom meg a gombot Itt van. ott a jobb oldalán. Azt. Már megint! We made short work of that door, but I don't imagine our weapons would survive such use for long. Azt mondod? Szóval a Látok ezt. fegyver szkopik. Van valami. Fire resistant potion. Valami fősödő. Lent van egy A scrollt, azt Scroll. látom. Hát lehet azért kell a fire resist, látod azt ott? aha. Mentettem is egyet. Az micsoda? Rain scroll. Mehet Azt is is el rá. lehetne használni, nem? Mehet is rá. No, melyik volt az? Rain scroll. Volt nyújtás. Water, rain down! Nem volt nyújtás. Ja, de volt. Hát... ott. Nagyon jó vagy. Nem tudom. Ja, mert volt itt water barrel. Nem mindegy. Most már mindegy. Az mi? Ez is zárva van ornate chest. Look out, I see a trap nearby. Van itt egy kulcs. Ó, nem, ez egy lockpick. Ó, várjál, hol van az a chest? Itt. Ne. Ne. Itt van a chest nálam. De van előtt egy akna. Nice. Milyen weaponod van? Kard. Training sword. Találtam ilyet, hogy... Itt van mi még az egy. inventory? Valami... Old Blackjack One-Handed. 12-17 crushing damage. Critical 200% damage. Jöhet. 2 equip free attack. És hogy adom ezt neked oda? Jobb Oda klik. kell mennem?
Inventory vagy jobbklik. Ja, úgyis lehet. Én textilek 60 ilyes vagyok, legyen meg. Jó. Valóban szereztem egy narancsot. Itt is van egy ajtó. Azt vágod, hogy lehet sneakálni? Hogy? Hogy? A karaktered képe alatt, a fegyver mellett van egy ilyen maszk ikon. Lol. The fuck? Ez a sad violin. Játék zenéje. Mit keresgetsz? Knockdown arrow. Smoke grenade. Jön apához, passz. Nem mehetél? Tudsz firebolt nyomatni? Nem. Nekem nincs fája, én nem mage vagyok, de nincs is mage. Jó. Vendégeim vannak. Az nem jó, várjál. I've spotted something. Hűha. Jó. Ott is méreg van. Itt is volt, amerre jöttem. Nem, én nem messze vagyok, nem mage, hanem boszorkány, tudod. Nem is volt mage. Visszahadzott. I found something. I found something. Nincs valami tüzes... Így. Így is működik. Ugye, Mint mint az Baldur's előző. Gate-ben. Hey, there you are. Emlékszem, Szia, Köcsá. amikor a... Emlékszem. Még ki is van klippelve. Hogy emlékezzek. Legjobb. Nézd, itt van egy ilyen. Ezt átküldöm. Nézzük hozzá! Hello. De akkor viszont fölfele is el kell mennünk. I think I hear voices downstairs. The last thing I need is to surprise another angry summoner. It was my arthritis. I couldn't help it. De mérges. Arthritis, my skull. When Rage Queen sees this, he'll tear you apart. Csak én pakolok. Hát de messze I feel van ez. uneasy here. I'd better keep Várjál, my mert olajban állnak. Ezt látom. Szép. Nem volt feltűnő, hogy egy kő oda megy, hogy... Ahogy ahogy tiptózik oda, azért. Imádom, nézd meg. Egy Metal Gear Solid. Abban van ez. Egy kartondobozos megoldás. Kedves jó étvágyat! Találtam tejet. Na, nekem egy narancsom van. This seems to be broken. Valahogy egyszerre kattintunk rá arra a Seems to be vázára, broken, hogy darling. seems to be broken. Az ott nem egy csapda. Nem, rá kell állni. Állj rá a másikra.
Ó, nem, tegyünk rá, seems to be broken. Mondjuk ott a másik oldalon még volt méreg majd. Azt szerintem mehet narancsos táj. Az kemény lenne. Olyan fosás jönne rád. Igazából megoldható, de én tennék bele egy kis csokit. Annó volt az a forró csoki, ami narancsos volt, banános, az mennyire finom volt. Hát csak abban nem banán volt, meg narancs, hanem ízesítés. Ízesítés. Jó, hát de mi megoldanánk máshogy. Ne pufosz. Fogja meg egy narancsot és facsor be a tejbe. Vissza is húznám a tejet szerintem. Seems to be... Az ott... Figyelj, én ráállok, te meg... Menj át. A másik. Melyik másik? Ja, át kell menned és ott rálépned a másik. Ja, látom. Ajaj. Ez már valószínűleg csúnyább lesz. Autósává. Na várjál. Biztos, ami biztos. Köszönöm a nyalást. A living rat dares disturb the slumber of the dead? A thieving fool insults the sanctity of the grave. The bloodstone defiler, where is it? Lehet pickpocketelni. Ezt, amit tudtam, amikor a kis csávon kiloptam a sebéből, hogy még te beszéltél vele. Strange indeed. Robed indeed. Your tricks will not save you from retribution, deceiver. The bloodstone, deliver it now and I may deign to end you quickly. I suppose you only crept among these sacred tombs for leisure. I suppose you had no lust for the treasure of the dead. In life, I toiled to care for these holy grounds. In death, I protect them from profaners and poachers. The legacy of Cecile is mine to preserve. Her traitors are mine to destroy. Then. Bye. Run if you like, Defiler. Whichever way you take leads you to the grave. Mit mond a Béla? Mert ezt most valamiért nem látom. A Bloodstone-t akarja. What? Aha. Erről nem volt szó? I have an idea. Zoom. Ha? Ez jó. Nincs elég pontom. 4 pontom van. Látok jönni idáig. A hátam mögé tudok menni. Attack! Hey, there you are. Szia, Lifi! Belemegy nem megy bele. Nem. Hát elég jól rálátott a... Mi a fasz értelme van a füstnek? Can't see the target. Ő lát kifelé, de én nem látok befelé. Hát, se használjuk filmben.
Na, épp ezért nem dobtam rá egy poison gránátot. Öl át. De én nem tudom bántani. Te tudod bántani? Én nem láttam. Confound it! Fél HP-n van. Ja, csak most... Bekapta a pauk. Köszi. Can't see the target. Hát azért nem tudom, hogy el fog-e csúszni. Ötletem nincs, hogy oda találtam, vagy nem. Várjál! Meglököm. Meglátjuk. Meg tudod lökni? Nem. Csak stanolni tudom. De szerintem, hogyha oda stanolod, vagy hogyha stanolod... Na, ha oda stanolok, akkor én fog rámenni az ice-ra. Immune to poison. De kaptad a minket. Ajaj. Hűha! Az necces volt. Tudod mit? Nem, mit a szart. Death never dies, fool. Death in 1,000 forms rules all. Az baj. De legalább visszament a HP-nk. Nem, már szintet léptünk. Honnan tudjam, hogy én nem. Bajeci! Ja. Jó, erre majd visszanézünk. Die, vermin! Szép. Build the shader. What a character can do and how that performs in order Hoppá! to ability. Lehet elcsúsztam. Ez mi? Szoktam. Jó. Okay. This seems to be broken. Here lies Master Ragequin's second apprentice, killed by dying. Eh? Killed by dying? The fuck?
Action points equals 2,000. When it unskills, you can learn how much action points used. Armor rating. Have your armor movement penalty. Saving throws against knockdown, burning frozen. Use single hand weapon. Okay. Okay. Make it a one-handed. Okay. Jó. Woo! Na, Mizu. Mehetünk felfele. Küldtem neked valami two-handed surf. A bosszé volt. Ez a kiára. Most, hogy van handidre tettem pontot. Nagyon jó. Nem baj. Sebázni, sebáz. Enshroudedban is kétkezes kardom van. Ó, itt jöttünk ki. Igen. Nice. Arra csinálom? Küldök egy staffot. Kíváncsi vagyok, csak rossz gombot. Baj. Ja. Ők nem fogják tudni, hogy a két őrt mi leöltük a bejáratnál, ugye? Miért vannak telepatikái? Vannak telepatikáim? Minden patikájuk is lehetnek. teli van. Ó. Ott egy hulla. Megettek az orkok. Kiváló. Te vagy már egy CCTV. Látod őket? Látom. Szia, Réku! Hello! Ignis! Honnan van a Patríciú? Mármint? Rá kell jönni még. Annyi minden volt ott, most csak tettem intelligence-re pontot, aztán meg majd
Utána kell nézni, hogy nekem vannak, hogy most melyik statot pontosan jó nekem, nem jó, mert ott oké, jól hangzik, csak most ha nem jó, mégse. Ajaj, jön a Béla. Jó. Aha. I need another chance. Oké, dude. A Jó, ez a two-handed. kard. Azért gondolom. Lehet erre teszek. I needed that. Köszi. A legjobb skill, bazd meg. Seven have mercy on your soul. Pénz volt a zsebükben, nézd már ott a pénzbe. Kurva. Azt akkor nem tudom milyen volt. Na már, csak most azt itt ki kéne kerülni. Mm. Mondom, aztán ott lenn ezt a kis szaros meg. Ez meg kilométerekről eltalál. Ez ilyen messziről. Ez kemény. De én nekem nem ér odáig a skillem, de ő elér idáig, vágod? Jaj, rossz gombot nyomtam! Fuck me! Majd előbb-utóbb ott leszek újra. Mit csinálom? Ez nagyon jó. Thunderstorm! Those Csá. orcs had a Jó, human bassza, commander. helyes. How very curious. Rányomtam véletlenül a Flea gombra, azt átlapolt. They hear the fight. Baszás. Tudod, mert azt hittem, ez is olyan, mint a Baldurban, hogy akkor gyorsabban mozogsz valamelyik irányba. Hát nem! Fura hajón jöttek. Belállja. Hát az orkhajó. Most hát a ló. Blasted orcs learn how to play with fire. We mustn't let the flames spread to the armor. Elég szegényesek ezek a hullák. Nem tudom melyik Witcher próbáltam, de nekem akkor is túl bonyolult volt, sok fiszpa skill. Hát ott el lehet tévedni. Mehetünk be a városba? Hail, Source Hunter. Why, I don't think I could ask for a more welcome sight on these cursed beaches. The Legion welcomes you. It's these orcs. Now that they have bees in their bonnets about God only knows, we need every hand we can get. Okay. That rat-faced shaman of theirs even went to the trouble of launching a fireball at a ship in the harbour to the west of here. Mi azt látta még? It's hard to say. That ship needs attention, and fast, or she's as good as sunk. Segítenünk kell nekik a hajó tüzet to rajtani. make a blue sky turn to rain clouds? Jó. Beats me what traitorous madness came over that dog. A man among orcs? It'd be like one of your kind running with a sorcerer. Whatever the Cur's incentive to raise swords alongside that murderous lot, let's all hope it was a private grudge. Could you imagine if we had to add a slew of wild-eyed, orc-loving bedlamites to our list of enemies in Sicil?
Menjünk be. Ja, ég a hajó. What's all this ruckus? Sounded worse than a dozen tomcats fighting over the world's last mackerel. But I see we've suffered another orc landing. And judging by the relative ease with which it was dispatched, A I macska can only beszél come to hozzánk. one conclusion. Source hunters have arrived in Sicil. Hát miért You're nem as szólja? welcome as a glass of cooled Másik milk on a is hot day, beszélt. my friend. Félrelik I'm néha. Ahu, at your service. It was I who requested your presence in this troubled city. So you were, and so you weren't. Ez a wizard. Behold! There we are. Meet my other half, Hunter. Ha ha! No need to look so flabbergasted. I may be a wizard rife with tricks and guile, but I assure Nem tudom, my felek nem plea így is néznek an ki a earnest wizardnak. one. So, now that the cat is out of the bag, let us turn to the matter of Councillor Jake's murder. It's hard to put my finger on it, but I can Akkor feel lútam, in my mindegy. very whiskers that sorcery was at Mondjuk, play. true. Visit the scene of the crime, and I'd bet sardines for salad you'll say the same. Captain Aureus, though, the local commander of the Legion, insists I'm seeing ghosts. I insist he's blind to all but the undead. Jake was murdered in a downstairs room of the King Crab Inn, up in Sicil proper. The Legion keeps it under lock and key, though, so you'll need Aureus's permission should you want to have a peek. So there are, or rather, there is. Popular opinion Neki a has it his felesége wife did ölte the meg deed. Jake-et. But to be frank, I Nem ezt have mondta my az előző doubts. is. She seems a likely candidate, to be sure, but that would make her a sorceress. Esmeralda knows how to charm, yes, but I just Esmeralda don't neve. see her magic extend beyond a frolicsome look and wink. Still, don't simply take my word for it, Hunter. It may be well worth your while to cross-examine her yourself. The Legion has her under guard in her shop near the town square. That's where you'll find poor Jake's widow. Town Square. I'm glad we've met, Source Hunter. And I'm certain we have a lot more to talk about. Feel free to visit me whenever you want. I've set up a workshop in the Legion's headquarters. Once you're there, just take the stairs. But do pay a visit to Aureus first. He may bark like a beagle with its tail stuck in the door, but you won't get very far in your investigation without speaking to the de facto leader. And with that, I bid you adieu, Hunter. Adieu. Adieu and good luck. May your Adieu. enemies prove to be mere mice, and you the dauntless mouser. Puff. Menjünk gyorsan a hajót önteni? Vízzel. Blasted orcs have learned how to play with fire. Blasted orcs have learned how to Szevasztok. play with fire. We mustn't let the flames spread to the harbor! Ügyesek. Puddles everywhere. Megoldották. Nem, én Mi dobtam. voltunk a... Hogy Ja, volt a balon. Waterballoon. Bár kicsit fura volt az irány. Na mindegy. Akkor utána mindegy. Ja, ide nem lehet ide menni. Aha. Sabine megnézi a nádát. Nem lehet oda menni. Ki nem nézi meg. Narancs. Trap design toolkitet találtam. Sailor, what news from the mainland? Oh, nothing new, sir. Zombies, skeletons, you know the story. Ever hear about the time the captain took the Duchess of Federal's carriage for the joyride? Hát ezekkel lehet beszélgetni, de No, he feleslegem. didn't. He drove it straight to the pub and back.
Már. Hozzak inni, milyen jövök. Jó. Random emberek. És közben az inventory. Craft. Bottle of water. Good on you. These bossmen respect the company. So what do you say? Well, what does it matter? Daylight was more suited to my nature anyway. Yes, honest pay for an honest day. Nem gyűjtjük az üres üvegeket? Szükséges esetben bele pisilni. Figyelj, nyisd ki a száraz szív, oda is belepisálok. Simán. What? Ja, mert az air, az meg earth. És nekem meg jó. Okay. De én gyűjtöm az összes üveget, összeszalom. So what do you say? Well, what does it matter? Nope. Hanem a víz, bor. Yes, honest pay for an honest Üres day. üveg. Ahhoz már mondom, át kell valami kraftoláshoz. Már nem tudom. Excuse me, taking it? Ami lett volna, hogyha véletlenül a water balloon helyett egy kancsó Fire. olajat dobok a hajóra. Biztos örültek volna. Shiver me timbers! The gold and silver planet. Itt legalább nincs lopás, minden talán Suggest nincs. a struggle within you. Kaptam Bélának a sörét. Tell me, have you felt always Never been homesick a day in my life until I sailed to Sicily. Good on you, mate. There's that famous Scorpius temple. Ó, ez az izé. Aha. Ez kurva jó, hogy leírja, hogy mi történt velünk. Amen. Van egy logbook, és ott leírja mindent. We saved the ship by casting a rain spell that extinguished the flames. The ship in the harbor has been fired by the orcs. Rain spell, de hát balunk dobta. Igen. We learned from the diary of a dead man that he jumped off a cliff, believing that some whimsical statues had been granted him the ability to fly. Arhu informed us the main suspect is Jake. Jake's murder is his wife, Esmeralda. Már megint? Biztos nem az lesz, csak mert neki azt mondja, no? Ja. Hát ebből úgy szokott lenni, akit mondanak, nem az. Nem az az illető a probléma. Én nem tudom, olyan dolgokat szedek itt össze. Milyen dolgokat? Gondolom nincs. Oda van írva fel, hogy basket empty, és innen látom, hogy tele van gyümölcsel. Hát hazudnak. Nem tudom, csak mindent kilútoltam. Ilyeneket, hogy smoke screen arrow, nem tudom használni. Smoke grenade,
water arrow, empty canister, gondolom lehet majd tenni valamit. Sör, hal, körte. Ott egy láda. Már megyek is érte. Ez, hogy can't reach. Itt nem lehet ugrani? Itt fogok oda lemenni. Van lehet lemenni? Gondolom majd valahogy ki Know tudunk much ott about mászni. zombies, do you? How about walking bones? Majd mesélj, miket mondanak, ha valami érdekeset, de csak Murder akkor. within the walls, undead outside the walls, and here we legionnaires sit, twiddling our thumbs. Good luck with these Sicilians, Source Hunter. They'll run you ragged if you let them. Okay. Mindenki pánikol, hogy a város falain kívül zombik vannak, város falain belül meg gyilkosság. Zombik, de nem orkok jöttek. Meg az előbb is. Itt mutatja, hogy merre kell menni. Az mi bárány, bazd meg. Luffy. Egy nagy Luffy. You don't understand the word this animal is saying. If you have had the pet paw talent, you could have had meaningful conversations. Az neked van, nem? Nekem. Pet paw. Hát az előbb beszéltem a megérrel, de szerintem csináltam valami kaját. Boiled potato. Well, what's this I've spotted? Bocsánat, majd mindjárt. Így ugrik. Narancs. Én sem lennék jobb. Micsoda? Én sem lennék nyugodt. Az én vagyok. Mi az a Luffy? Itt viszont lehet ásni. Megyek. Találtam valami random tüzet, és kaját csinálok, beszarsz. Csináltam boiled potatót. Boci! Meg valami dinnert. Nem tudom, mire való, gondolom, ezt meg kell venni, hogy kipróbáljuk, hol vagy. Kereslek. Hát, te birka! Kör alap. Itt egy tombstone van. De előtte, ha. We and our shovels will do as we please. That's right. Let's get digging. All right. Time to get digging. Here's hoping we find something worth. Remélem, itt... Bocsánat. Hart lesz plusz egy. Cobbi? Geci. Halló? Bazd meg. F8, please. Akkor újra. Szóval akkor nem ások itt neked, oké? De most akkor nem szabadott volna ásni? Ne, ki kell lótolnom megint mindent, meg. Partially connected? Right.
Mert ezt már megbeszéltük vele. Most mit beszéltél vele, hogy ez... Akkor... Szia! Sorcery, sects, undead, orcs. Looks like we have our work cut out for us. Bocsánat. How about we go see that Aureus chap? Most az ásással volt a probléma? Csak már én nem tudom, mi történt. Szerintem belevágtál egy izébe. The ship's place never higher. Drenched. Hát az olyan jó dolog viszont. Csapda volt, alástunk. Aha. Most full más dolgok vannak. Sokat kilútalod, köszi. Hát csak majd valami nem... Közelközben. Sailor, what news from the mainland? Oh, nothing new, sir. Zombies, skeletons, you know the story. Psst. Ever hear about the time the captain took the Duchess of Federal's carriage for the joyride? No, indeed. He drove it straight to the bar. Hát én ezzel a bikával is, amit van, tudtam beszélni, vagy mi ez. Kérdeztem tőle, hogy lesz a szerencsém, meg ilyenek, ha? Lehet vele. Szóval gondolom, én akkor állatokkal tudok beszélni. Speaking of youthful gore, that loopy legionnaire really thinks Na, that kilóg volt Orchid ott a loves him. Twitch. I wouldn't let it all within 500 yards. Is that I love it. fair? That's just all right. Yes, sir. As fine a specimen as one of her stock, sir. No, indeed. He drove it straight to the pub and back. Oh, and don't forget the time he got caught passing a love note to the Lizard Councillor's wife. Is that why we never sail to Yuthel Gore anymore? Speaking of youthful gore, that loopy legionnaire really thinks that Orchid charm loves him. I wouldn't let it all within 500 yards of my loving nature. Ever hear about the time the captain took the Sorry for Duchess here in Sicile? Bah! Of all the cursed hunks of rock to land on, Conrad chooses this one. He got caught passing a love note to the Lizard Council. That was some fast acting there. Many thanks on behalf of all us seamen. Who knows if it's even over for sure? Those damn orcs keep sending us these terrible surprises. My loving nature. Ahoy, sailor! Are you enjoying the fresh winds of Sicile? Those orcs must be out of their barbarous minds launching an attack on a city where a great wizard resides. Though even I must admit they put up a hearty effort. I'll tell you, the only time I'd consider waging a suicide campaign like that would be if whatever I sought was something worth dying over. Yards of my loving nature. Ever hear about the time the captain took the Duchess of Federal's carriage for a joyride? No, indeed. He drove it straight to the pub and back. Sauce? Here in Sicile? Ah. Of all? Ugyanazt mondja. And don't forget the time he got caught Mi passing fel? Tehénke. Magic Plenty Rabbit of fish 4. in the sea, but I've got the foulest of the lot on my hands. Sicile, shiver me timbers and sliver me heels. Curse them rotten greens.
Mit találtál? Valami könyvet elolvastam. Shivimi Timbers. Bika. Ja, Bika, bocsánat. Én mindent lettek én ezek, aminek 4 lába van. Nem vagy semmi. Say, no one's around. You wouldn't raise a fuss if I borrowed one of these fish, would you? Fish. And a roast cake. Indeed. I'll sooner meet a cat wizard than see that merchant repaid. Már beszélgetsz velük, azért álltam meg, hogy ne velem beszélgessen. I never would have dreamt of resorting to petty theft during better times. But what choice have I got now? If it's steal or Lezárták a starve, boldot a beszélni nem tudni. So what do you think? Should I A snag a boltot. fish? Should I snag a fish? I suppose you've got a point. Another day, another rumbling belly. Don't steal, kids. That thief is free for now. But I wonder how long it'll be until his growling belly seduces him back onto the crooked path. Köszönöm. Halibut, thank you for making that would-be thief see reason. I only hope your instruction lasts. The last thing the plagued people of Sicil need is a thief among them. Dinner. Mennyi merchant van. Let's see. Halibut, sheep's cheese, tomatoes. Better to evacuate this place while there's still some left to save, I say. Can't Go while the confirm. going's good. Let's see. Halibut, sheep's cheese, tomatoes. Hello there. Get it while it's fresh. This batch is only ours. Get it all, it's fresh. Don't scuttle away before you've tried some of the ocean's finest bounty. How many crab claws would you like? 3? 11? I listened in while you were talking to that would-be thief. Thank you for preserving my stock. It's no wonder you source hunters are known for setting a place straight. Dehogy nem. Thank you. Join the Spud Club if you've got an eye for farm potatoes. Oh, hello, love. Nice day for a little stroll around the market, isn't it? Well, what sort of arrows do you want? Freezing? Silver? Poison? Silver! Get to the point. Na jó. Freezing silver. Ah, hello, proportionate one. Oh, I can see from the symmetry in your face that you are a great fan of the fine arts. Össze törni az üveget. Miért kell túlszexualizálni, mikor csak a mellét tömt az arcodba, mi? Jó. Silver! I'm a painter by trade, as you can see, but a cartographer at heart. You might think there isn't enough work for one of my talents in a downtrodden city like Sicil, and you'd be quite right. Oh. Figyeld a... I travel around Andervale, mastering my craft and finding new subjects to add to my litany of Always. and complex maps, like this rooster I'm working on now, and the landscape that surrounds him. Aha. Broken bottle. New recipe, broken bottle. Fucking hell. Hát én hegesztek itt keményen dolgozok. Én is. Source hunters, eh? All right, proper. We're finally getting a hand. Things is chaos.
If you've got a favourite Néni, sheep, várj, best to fel. fly her up now before she gets thieved in the night like me dear plump Ogget, the Dolgozom. finest in me herd. Várjál már. Tell me about yourself. Now that the herd's gone, old Birch is just scratching by like a hen till the next batch of beasties comes through. I recently sold most of the tender loves to a trader heading north. Plenty of business that way these days. Those miners must be preparing for a mighty great feast. Wish I could have a nibble on my dear darlings, all grand and spiced. Oh, fish pie. De ma minden Yes. fish kaját csináltam. Oh, Ogget's been missing for more than a fortnight. I love that sheep, you know. Was planning to cook her into a fine midwinter night haggis myself. Do tell me if you hear anything about her. I plan on pursuing whoever stole her with my cleaver in hand. Bazd meg, Kingdom Come Deliverance 2 az elejéről. Megint elveszett egy sheep. Spiritless? Perhaps wrestling an earth elemental will inject Igen. some vim into your routine. Én tudom, hol a bárány egy aknamező közepén. Livestock's got twice the sense and thrice the soul of the average human, I say. Lonesome? Spiritless? Perhaps wrestling an earth elemental will inject some vim into your routine. Oh no, noble friend. Your Celia. upper chakras are in desperate need of a good scrubbing. Fortunately for you, my homebrewed tinctures will do the job. Or if you're in the mood for something a bit more electrifying, one of my air scrolls might give your system just the shock it needs. Honnan jönnek ezek a recipék? Hát én itt tanulmányozom az inventorimban, amiket összeszedtem. Meg itt vagyok hátul egy ilyen... mi ennek a neve? Furnace-nél. Használtam, oda tettem egy krumplit. Lett belőle krumpli. Ilyenek. Én nem tudok semmit se. Könyvet olvastam, valamit felszedtem. Olvasd el te is, ha van valami. Nem csak meg a az ilyen- bárányaplum. Meg az ilyen víz, meg nem tudom én ezeket is ugye na hát nézzem ezt csak. Nem lehet ezt így. Miért nem? Pedig már kigondoltam, hogy ez így jó lesz. De nem tudom, ez mire van. Hey, Billy. Make yourself at home. Hello, Chris. Mizu. Hello. Az mennyire királya, hogy lapozod a könyvet? Hey, Billy. Igen. Hey, there you are. There you are. Nem tudom, a Whetstone mire lehet. Azt a lapozást nézd meg, bazeg. Szerbusz, Vilmos. Jó van? Lapozod. Mindenhova ilyen könyvet. Fortune Teeth, azt mondja. Hogy ment a Ghost Hunter? Willy 3959 azt szeretné, ha szüpürcsülnél egy kis iszimiszi. Lapozok. Vagy így. Te figyelj, már menet közben mentesz, adjál, csak mondom. Aha. Na játsz a könyvvel, hülye gyerek! Alakul a sztori? Mi? Ott is jó sok hulla van. Amikor még meg tudták csinálni a lapozás animációt. Ez nem elvezett tudás. Ez Larian.
Minden lapozás előtt megnyalom az ujjaim. Szíves Kendo. Oké, Jake. Hát, esik az eső. Dehogy esik. The dashier, the dasher. My word! Today, I think, a king. Fantastic! The great Sigurd and his rainbow of war machines. My word! It is said, and this I have heard from a ghost Küldtem neked egy ásót. Azért is benne lesz Eve, mert nem találták fontosnak. Ilyen egyszerű. De biztos lesz benne, hogy az új Divinity benne lesz. Na és itt hogy megy a Divinity? Mi lesz benne, mibe? A könyvlapozás animáció. Már nem szükséges azért. Ez egy ilyen flex. Beletettek 800 000 dolgot. Jól megy. Megöltünk egy rakás orkot, eloltottunk egy hajót. Megöltük magunkat. Megöltük magunkat. So far so good. Mit nem megyek be? The great Sigurd and his rainbow of war machines. It is said, and this I have heard from a ghost who knew Elba, who knew Elliot, who is said to have known Sigurd himself, that the king had a great... Tudok valamit. So ardently did he crave creamy blues and gory reds that he ordered a contest across his realm. Na, ez már stealing lenne, úgyhogy ezt nem visszük el. Pedig tetszik az a könyv volt. Hogy tetszik a harcrendszer játéknak? Tetszik, olyan, mint az XCOM. Bocsánat, hozzányúltam az egyik ládáikhoz, nem tetszett neki. És? Ilyen irigyek ezek. Még jó sok minden loot van itt. Ez felháborító. Ó, itt van egy ilyen kapu. Bödönbari. Na helyes. Ja. Eddig tetszik a game, érdekes. No, don't touch it. Figyeld már. The earth here seems to have been freshly fertilized and aerated. Nem vettél fel valami Obviously, halat? someone has taken great care to maintain this gravesite. Nem küldöd el nekem? Sure. You step away from the grave. I step away from the grave. Boa! Nem mások. Na máshol. Miért? Baj van tán? Az a poén, hogy amikor Amon játszottam, ő mindent is ellopott addig, amíg én beszélgettem és elvontam a figyelmet az NPC-knek. Hát ott a néni ott ül az asztalnál, nehéz lenne ellopni bármit. Ott ül a néni az asztalnál, nehéz lenne ellopni az asztalt. Tehát nem az asztalt szerettem volna, hanem a könyvet rajta. Na várjál, itt van a crime scene. Akkor erre nem megyünk. Hol vagy? Elküldted a halat nekem? Nem. Miért nem? Elküldjem. Igen! Jó, hogy a nénit akarod ellopni? Wow. Nem. A néni ez ott a könyvben. Beszélgessük a nénivel? Ne! Elküldtem, haló. Halló. Hello, darling. De várj, ezt a kezembe kellene... Ó, várjál. Hol a víz? Víz? Mik vannak ezekben a hordokban? Van? És akkor... Hol a hal? Hol? Így, és akkor...
Így. Hát, mit csináltam, beszarás? És azt megeszem, akkor... Mérezget a képernyő. Mit robbantottál fel? Semmit, kipróbáltam egy kaját, amit csináltam. Küldtem neked is egyet, hogy megnézzük, hogy mire való. Te leszel a tesztelany, mivel küldted hozzá a halat. What? Várjál. Hol vagy? Megyek valahol, hol vagy? Megyek oda. Haladjunk a questtel is. Hol vagyok? Itt is van egy kapu. Jó, Home. I beg your pardon. I'm telling you, a necromancer must be at work Minek in meleg. Seal. How else do you explain risen dead sprouting like mushrooms in the night? Sprouting like mushrooms in the night? Fire essence, yep. Now, where is my pepper? Did it sprout legs and run away? Ah, yeah, it is. Miért beszélt mindenki egyszerre? Nyugodjatok már meg. Itt mindenki meleg, és jól látom. Alapjuk a nénit. Neki bomba. Honored to meet you. Honor. Wish I was a source hunter. Source hunter? Dangerous line of Van itt egy tyúk! But it's a damn sight more glorious Gyere than ide, being a legionnaire. Lovely. Nothing. I'm warm. Know much about zombies, do you? How about walking bones? De fakalja. Ja, itt vagy. Jó. Na, hol megyünk? Megkóstolom a kaját, amit csináltál. Jó, és akkor utána lehet már látni, tudod, hogy mi az, amit ad. Stitch in tie then, friends. Mit adod? Plusz egy intelligence, mínusz egy speed, plusz 10% health. Egy turnig. Ez jó. Te megeszed a pie-t, és kosabb leszel tőle. Szereztem Holy Hand Grenade-en. Na, azt a könyvet akartam a nénitől elvenni. Oh. De... I know you're probably A knee másik deep in oldalról that is awful látnak murder meg investigation, but truth be told, the Legion could use your help as well. We've been conducting a series of expeditions into undead territory, and I'm afraid I must admit they've met with very little success. Ide bemegyek vajon, akkor ki tudom lootolni? Ott van bokorvárcsi. Az, előtte félaj. Lieutenant Selenia at your service. Lieutenant Selenia. Na miért jön az ide? But rest assured, I am a lot more kindly Bazeg, ugyanazt csináltuk. than he is. Baldur's Gate-be is. Én beszélgettem, és közben Vercsi kilopott mindent. Now, I certainly don't mind a bit of healthy competition and even rivalry between our orders. But I, for one, have no intention of looking a gift horse in the mouth. And that is exactly what your presence in Sicil is, Source Hunter. A gift and a blessing. Only heroes such as yourself can make a true difference in this troubled part of the world. Such is my honest conviction. Egy darab kő. Mozog. Közel akik Ammonhoz, igen. The undead. I pitied them at first. Még ezt ki tudom. Many among them were once kind and innocent civilians of Sicil after all. Igen. No Bocsánat. longer do I feel that way, Megcsúszott a though. kezem. Too many of my soldiers have fallen. Tessék, visszadom. The dead must be put down without mercy, if we can. The bravest among my men and women tell me they are weaker in the west and stronger in the east. So I suggest you head westward if you want to flex your muscles and test the waters before blindly diving to your death. Mi történt? That doesn't belong to us, you know. We're source hunters. We should be able to access any of the resources we need or want while we're on the job. Ez ugyanaz a bullshit-elés, mint Henry a KC-rében.
Hallod? Olyan bullshit is van abban a játékban, hogy zseniális. Amikor eljátszott süket. What? És le tudod beszélni az őrt, hogy egyáltalán hozzágyújjon. Itt vagyunk segíteni, mint szószerek, érted? És akkor így, vagy szószhunterek, és akkor itt még kötekednek, mert rábíznak egy erőt. Well put. Hunting out source is no easy job. And we need all the help we can get our sticky fingers on. Egotisztika. A jó kis egoisták megjelentek. Minden, ami a tiéd, az az enyém is. By the way. Nem tudom, tudtad-e? Ha nem, akkor mondom. Mi az, hogy tiéd? Olyan nincs a szótáramban. Mi az, hogy tiéd? Tiéd. Olyan van, hogy az enyém. Olyan, hogy tiéd? No. Veled a házakba is nem jó. Salutations. Szia Vilmos, jó Pete. Jó pihenés. I shall be very glad to share what information I can give you. Megtaláltam neked a legjobb fegyvert világon. Na. Majd elküldöm. Csak fisz. Áldás jöjjön a házadra. If ever we want to be victorious in Sicil, we have to track down the root of the undead uprising. Hey, under the pact of volunteers, 3 expeditions Szia, were jó launched to pihi. do just that. So far, none of their participants have returned. Fellát, mert ez a... Itt a lakosztálya van valakinek? Ó, minden. Szóval... Tehát észrevették, ha én itt azt elviszem. Minden kiderül. Szia, Réku. Szóval eddig 3 expedíciót küldtek, hogy megtalálják az undead forrását, és mind a 3 egyik se tért vissza. 3 landmarks were chosen for further investigation. The lighthouse, the burial mounds, and the old church. Places fraught with danger all. 3 helyre küldték, a Lighthouse, a Burial Mounds és az Old Church. There's a lighthouse to the west, up on the bluffs, overlooking the sea. No man has gone there in a decade, and yet a light shines from its pinnacle every night. Unbelievable. The locals say it's haunted, and half a dozen legionnaires have gone to find out whether or not those are mere tall tales. I fear for their safety. És köszönöm, a achievement adott. Mit csináltál? Ez komolyan achievement volt. There are ancient burial grounds to be found north of the city. As good a place as any to start looking for necromancers, wouldn't you say? Kinek az alsó nemét loptad el? Nézem, hogy a büdös alsó nevű, hát mondom, ezt kell küldöm az inventory-ba. Mi más lopott volna el? Itt szaros alsógatja. De bejött az achievement vágolt, hogy elloptam. A local archaeologist offered to tag along with the men. Here's hoping his knowledge on the subject may prove to be of use to them. Esmeralda's. Loptam Esmeraldának, elloptam a kulcsát a házához. There's a church to the northeast of here, built atop the very place where once stood a temple dedicated to the source. Okay. The Sicilians razed it and built a church for the 7 instead, supposedly to symbolize the victory of the gods over evil sorcery. All superstitious mumbo-jumbo, if you ask me. But when the dead rose, that is when they were first spotted. Hence the expedition. Okay. They must come from somewhere, from some vile source. I could make a feeble pun about your hunting for said source, but no. The undead are no laughing matter. All I can ask is that you don't give up on us. So I did. A pact of volunteers. Many legionnaires will do whatever it takes to go home. Mert most az Esmeralda, az azt mondtad a nője, nem a... about 1 in 10, you see.
So my soldiers are free to volunteer, and if they are successful, they just brought them. No. Ugye? Nem Esmeralda volt a neve? Aha, oké. Itt ide néznek pont. Mi, ahol vagyunk? Honored to meet you. Wish I was a source hunter. Dangerous line of work, but it's a damn sight more glorious than being a legionnaire. Egy kupasz csávó kergeti egy csirkét odabenn, hogy chicken. Hol vagy? Benne a házban. Az Esmeralda házában? Yeah. Esmeraldának a shopjában. És elloptam egy kulcsot, ami ide való, és itt van 2 ajtó is, amiben van csukva, és az egyik mögött van egy csapóajtó, ami levezet. Csak az a baj, hogy... Először beszélünk el a légió főnökével, aztán Esmeralda. Jó. You don't think it's infected, do you? Come on now, I pulled her off you before she could do any... Hey, who's that then? Come on, stand where my good eye can see you. Mert oda le kell menni, Easy, szerintem most az ajtót. That's the source hunter you're talking to. A current situation got here. Is the woman in cage under arrest? She may have the look of a woman if you squint hard enough, but she's no more than a wild animal. We got reports of a strange-looking outsider skulking through the town with her bow drawn. I found her crouched behind a tree, taking aim at a fat old rat trotting along the city walls. I tapped her on the shoulder to see what was what, and the beast startled like a wild cat and lunged right at me. Én valami Shadow Bane vagy valami ilyesmire. Bit Talia right in the face, she did. It wasn't pretty, and now And it's bitch. got a chunk ripped off it to boot. Bitch. Enjoy it while you can, Ver. There's not another legionnaire in the cohort that'll have you if I go rabid. Well, that's to be decided. She doesn't seem to be sick, despite Tully's moaning. We can't keep her... About this! Perhaps it'd be worth taking this stranger under our wing. She'll likely come in handy, if we can trust her to watch our backs. It's us. After all, a fearless hunter might prove quite useful for our investigation. Well, that's a relief, ain't it? We found a good home for her after all, Tull. Azt tetszik, hogy a karakterünk beszélgetnek. Az kurva jó amúgy. Heed me, Source Hunter. She's not good for anything more than cannon fodder. And don't turn your back on her when she's got that bow within arm's reach. Beszéljünk Beast-tal. Source Hunter, I have heard tales both grand and terrible about the world of humans. I myself was caged one moment and freed the next by our kind. In Home Forest, every creature acts according to the nature of its kind. Birds frighten easily, badgers fear little. But amongst men, there are no guarantees. Akkor miről beszél? Elhozzuk magunkkal. De ilyet mondani, hogy among men, there are no guarantees. Hát jó kezdjük. Sorry, sir. It's best to be wary of those who lead for this very reason. De ott vannak a cuccai, amúgy azokat fel tudod venni. Sorry, sir. It is strange to stand with one foot in the forest and the other in the city, Source Hunter. I am glad that now I have you standing beside me. Even if one burns hot while the other wheezes cold. Perhaps in time I will come to know my own kind as you have. And perhaps then I will decide for myself whether ours is a noble kind. Nice! Figyelj már, ott van a 2 weaponje. Szerintem oda tudod neki adni. Fel tudod venni. Sorry, sir. Leülök gyorsan. Aha.
Attention! About face! Adok neki egy kardot is. Show the barracks! March! De ott volt egy így, meg egy kard. Az izé volt tör. Vagy tör. Ja, az ilyen. Aha, akkor ő lesz az ijászunk. Mert az ijász az kétkezes meló. Igen. Ez valakinek a levágott feje. Ami beszél. Jaj, a színháznál vagy? Ja, nem mentem oda, csak elgyalogoltam erre. Menjünk, beszélünk a főnökkel. Ebben állhatom. Melyik házban van? Ebben nem tudom. Aureus. What have we here? A so-called source hunter, eh? Well, look, do what you must in Sicil, but don't make waves and don't interfere with the Legion's affairs. You hear? Gods above! Some politician snuffs it and everyone's in an uproar. Ridiculous! I told that wizard brat of an Ahu not to bother. But he just had to send for source hunters, didn't he? Bloody magicians. They see a pigeon poop and think sorcery's afoot. Gyanús vagy, Béla. Nevertheless, I want to be kept in the loop. Understand? I am in command of this town. Not Mayor Cecil, not Ahu, and definitely not some hotshot source hunter. So investigate Jake's death. Miért érzek enyhe irítséget a hangjában? Teljes mértékben gyanús a Bélám. The scene of the crime is over at the King Crab Inn. You can tell the guard you have my permission to enter. Now off with you! Esmeralda is Jake's wife. Well, widow. Everyone in town, down to the crabs on the beach, is convinced she killed him. Now, the girl has the reputation of being a flirt. There is that. But that doesn't suffice as evidence, wouldn't you say? Or do source hunters rely on hearsay alone, perhaps? That certainly would explain some of the cock-ups you lot have made in the past. What? You're going to stand there and claim with a straight face your order never wrongly tortured and executed anyone? Hardly. But I won't stand for such nonsense. If you bring evidence before me, I'll evaluate it with perfect objectivity. The Legion relies on reason, see? Not idle superstition. Okay. Padról dumálsz? Aha. It took a while for the landlord to pluck up the courage to enter the mystery room. When finally he did, he found Jake there, dead. De nem is értem, azt mondják, hogy volt ott egy köpenyes nő, meg egy faszi, hogy lett ebből a feleség, hogy I had a good look around the scene of the crime before the Legion barred anyone from entering. The traces of magic I felt were vile. Source, no doubt. I myself have none. Even though the rest of the town has already mentally tried and convicted Jake's wife Esmeralda.
Now, it may well be established that she is in fact the guilty party. I'm not claiming that I'm certain she's innocent, but let's just say that if I really thought this murder case would be so very easily resolved, I wouldn't have sent for source hunters. Okay, that's... Megdumáltál el mindent? Aha. Hát most beszéljen magáról, az nem nagyon fontos nekünk. Nem. Az a fontos, hogy mit mond. Akkor ez a crime scene, nem? Gondolom. Annak van értelme. Thank the seven, we've secured the perimeter. For the whale of the good stuff. You there! A moment of your indulgence, if you please. You are the source hunter, are you not? The hero the whole of Sightseal is abuzz about. The talk of the town. The juiciest grape on the grapevine. Such a pleasure to meet you. A delight. Wine. No, scratch that. It is so much more than a delight. It is an intervention of fate. Yes, that's it. Fate has put me on this very spot so I may tell you all about a most intriguing opportunity indeed. Mendiance at your service. What is my profession? Well, I'll tell you what it used to be, and that is a man of medicine. But what? Oh, it's not merely an opportunity. It is a once-in-a-lifetime chance to become... Miért van itt egy ilyen scammer? To become the full extent of the promise that is lost. I'm here to do my duty, which is hardly the same as adventuring. Agreed. Adventuring implies frivolity. Duty does not. You may tell yourself you dislike adventure, but the mud on your boots and the blood on your blades say otherwise. One wouldn't become a source hunter if one didn't relish the Too bad your line of work comes with such measly recompense. Am I right? The wage of a mere soldier. Now, between you and me, tell me truthfully. Your blood. Riches do not interest me much, actually. Wealth is but vanity. Yep. That's why I'm stealing everything. Yep. So I don't need to worry about wealth. Rányomtak continuera? But I know you're Bocsánat, just azt mindig elfelejtem. bashful. I bet that in your heart of hearts, your eyes water with joy when you discover yet another treasure during your travels. Even so, my friend, matters of a pecuniary nature aside, what is life without variety, without spice? To be a source hunter must get frightfully dreary sometimes. Am I right? All those... It's better to lead than to follow. That much is true. Na, szerintem. Better to be served than to serve. I concur. Yeah. Continue.
Szólj rám, mert el fogom felejteni. Jó. Well said indeed. Life's too short to spend it doing someone else's bidding, am I right? Of course I am. And that is exactly why I am here. Why fate has put me right by Hát the door fuck to off the már, king hát nem crown. hiszem el. So that Okay, bye. Hát Fucking hell. nem lehet bemenni. Az ajtót is becsukom. Maradj ott kívül. Beszélek a cicával, ha tudod. Cica. They say he's pretty. You say you will take me under your wing. But I see no feathers. Are you a child of the birds, as I am of the bears? And so the lonely babe was fed upon the wild mother's milk, and cast aside from humankind, he thrived among his mother's ilk. So says the saga of Thris. Do you know it? The wise godwolf Amira raised the child Thris among her litter. So you see, I have good company. Thris the wolfson, and I the bear daughter. Bear daughter. In truth, this is a relief. Your world is made with rules I have not yet memorized. I am happy to have a friend in such a place. Yes, eh? Ah, what have we here? A source hunter, is it? Well, my day just became rather more stimulating. Oh, stand still then, if you don't mind. I want to take a good long look at the so-called savior of Sicile. Tall as an elf, strong as an orc, but your face, quite classical, isn't it? Statuesque, some might say. Yes, smooth. And my word, what passion burns from your eyes. Please forgive my being forward, but I dare say, can it be? Well, you're exactly the person I've been searching for. Okay. I am Anna. Anna. Jewel in the crown that is the Fabulous Five. Fabulous Five. Almighty Nine. I've cut 1,000 throats, and baked 1,000 bread rolls, stolen the crown jewels of the Queen of Arata, and, with my pockets full, helped her reach enlightenment. When the day comes that I die, the gods will evacuate the heavens to make space for my formidable collection of designer slippers. I contain multitudes, you see, and I am utterly replete. Except that, much to my dismay, I had as yet to find the companion to whom my heart so clearly calls. But then, Source Hunter, you wandered into this tavern, and I am most certain that that companion is you. Hoppácska. That I have. For nearly a lifetime, it seems. Well, I'm sure you Lesz must még egy companion. Like existence itself lacked a significant component? Like if you could only fill a certain void, could connect with the right body, the right spirit. Together you could uncover new and thrilling vistas. I believe I have found that component, that body, that spirit within you, Source Hunter. Come, if ever we are to be united, we must truly entwine our fates. We must link our causes forevermore. Yes, you must join the Fabulous Five right away, as soon as time permits. Together, as a team, we'll explore the boundless realm before us. We'll uncover fate, inch by inch. Yes, I am part of that band of valiant heroes. And ever there must I remain. Én is szereztem egyet. My match, my soul's twin, may tie our fates together by similarly fighting under the banner of the Fabulous Ez egy Five. Source Hunter. Mi? You must speak with Mendius. Szószos He stands lány. right outside this very tavern, and he alone can Jaj, bring you ne, into our ne, illustrious ne. fold. Then, Nem, my no. equal, friend of my body and mind. Nem. Ez... Sorry, I ran out of signed handkerchiefs. An Alistair keyring, maybe.
In any case, make it quick. You're not the only fan who wants some of my time. What do you mean, not familiar? You expect me to believe you've never heard of Alistair the Almighty? Why, I'm only the most famous wizard this side of the distance. Although, it'd be worth checking the other side too, just in case. And don't forget, I'm the most eminent member of the Fabulous Five to boot. Surely you already know we've been voted the most influential adventurers guild by SideQuest Monthly. 3 years running. No. No thanks. Whatever happened to that troop of eager imbeciles we sent to the Northern Cave? Do I seem like the sort who concerns myself? Taky vagy. Greetings, traveller. And may the Immaculate Conduit's myriad blessings comfort and cradle you. Jó, hülye vagyok. Tell me, have you yet heard the revelation? Rossz karakter. You mean you haven't heard? Oh, what fortune that I may share the goddess's salvation with one who has, as yet, been lost. Steel yourself, friend, for your mortal spirit could be forever transformed from this moment forth. The conduit, our link to the goddess herself, has given us a special gift, and the gift, by following her instructions and becoming initiated into the one way, we can each of us live on for a span greater than the number of stars that twinkle within the goddess's right eye. She came from on high to we mortals and showed us the path to the goddess, where all living souls are naturally inclined. She showed us that injury and malady need not mark the end of life, but that through her methods we could ascend to greater life in service of the goddess. Ah, for this hallowed information, you must seek an immaculate chapel. Go north, friend, through the forest and into the town of Silverglen, where all may be revealed. Jó, ez a fasziság, minket a lava. Among her followers and friends dwells the god. Go on the path to the righteous. Okay, thanks. He says he's an immaculate. But I thought they'd been banished after the death of the Source King. Immaculate. Haven't heard of their kind, but I don't like the sound of them. Whatever happened to that troop of eager imbeciles we sent to the Northern Cave? Beszélgetek mindenkivel, hátra tudnak valamit. Opa. Greetings, greetings. Oh, you are most welcome in my chamber. Customers rarely find me up here, but I do so abhor the hustle and bustle of the marketplace. That I am. I have spent more of my life on the road travelling alongside great caravans than I have in any given place in Rivalon. All of this earth is my home, for a few days or even but a few hours at a time, that is. You wouldn't believe some of the things I have seen. Oh yes, a city besieged by the dead isn't even remotely special to me. All the better that it isn't for you and for me, because outlandish events lead to outlandish wares. What happened? Mi történt? Is this a dream? Bementem az ajtón és átszeleportált. That stone. Somehow it sent us flying into the stars. Hapit megöltek. What the fuck? Nem tudom. Itt egy malac. Ilyen Terrible, terrible. malac. It will consume us all. Az ami goblin, nem? Ez az end of space... Micsoda? End of space and time.
Who are you? Your guess is as good as mine, my newfound comrade. Comrade? Here I stood upon this tiny vestige of space and time, and there you appeared. Hmm. Okay. Okay. Quite but I suppose I should make a proper introduction. Zigzax the historian at your service. It is my job to record all that was and is, and hopefully all that is to be. At last a question I can answer most definitively. I mentioned already that this place is the end of time. If that didn't send your heart into your stomach and your pulse a-flutter, it should have. Not really. Time ought naturally to have no end at all. Indeed, I can think of no worse nightmare for a chronicler such as myself. But something totally, utterly terrible has happened. Show, don't tell, I always say. So go, peer through yonder looking lens. Azt valami borzalmas történt, és nézzünk bele a teleszkóp. On the darkness that is approaching. Hey, there you are. Semini. Okay. You know, I think that imp might be quite mad. Then we'd better appease him and have a look through the looking glass. No, look through them. The looking glass. Sárkány. Láttam egy sárkányt. You looked. You saw. Terrifying, isn't it? What's this? Akárhol. The portal. It's... The portal has become active. Fantastic. Astounding. Onward we should go. Menőklippek. Most ez... You must be the key, causing the end of time to grow. The true end itself to move further away. Those torches, a light! This portal active once more. It cannot be coincidence. Goodness me, how right you are. There's so much to take in, I'd nearly forgotten. And what you saw has been haunting my mind since I first discovered it. It is the void itself. The dragon that is devouring creation. When I speak of the end of time, this is exactly what I mean. I can't say for sure where it came from, how or why, but I do know this. It's shrinking our future by the second. And if we don't stop it, it will devour the past and present as well. Let's go get them Baldur's Gate. It's not that I believe, it's that I have seen. Long have I been waiting here, hoping that one day this very portal would ignite. Then, no longer than a few mere moments after you arrive, zap it goes. The chronicler of time knows a pattern when he sees one. Ah, though I cannot say Hát for muszáj lesz, certain, Mini. if it is Mind what a I kettőt. believe, then our prayers might well be answered. In fact, every last question that ever plagues your noggin might well be answered, for I believe what lies beyond this portal is nothing other than... But why spoil the mystery? As soon as we leap through, we'll find out for certain. Na jó. After you, after you. Oh, what? Mindig jó az ilyen. Igen. Dilly-dally. Don't dilly-dally. Yes, just as I hoped. There she is. There it is. What the fuck? And he's off.
It seems the imp has spotted it. Merre kell menni? Nem tudom. Nézzünk körbe, nem? Portál, portál. Hát itt nincs erre fel semmi. Ránézésre. To the Feast Garden. Nem lehet oda menni. Hát akkor mehetünk középre. Inaktív portál. A vázában mi van? Mű. The Weaver of Time. Discuss. Milady, the weaver of time, mother of history, author of all that has ever been. Neked most csörög lefelé a 3. Mármint? Melyikre gondolsz? Szerintem el van tévedve. Indeed, Sir Imp. Eddig két Divinity játék készül. A harmadik még nincs kint. Még csak most lett bejelentve. Ja, Baldur's Gate De az 3. más. De az más, haló. Az más. Indeed, Sir Imp, as surely as you are he who chronicles all the way I read. Astounding! Unbelievable! I have so many questions for you. Yeah, sure. So much to ask, so much to say. You have brought guests, I see. Strange. Very strange guests. My reaction exactly, milady. It was their arrival here at the end of time that instigated my finding. Hát szerintem ti furcsátok vagytok, mert arra gondolom. You must know. Amúgy igen. Nőtt meg a patkányotok, megbeszéli. This is a question better put to our guests themselves. Tell us, how did you arrive upon this plane? Elájultam. If any other being in Rivellon asked me about the details of their comings and goings, I could describe them down to the minutest of details. Ja, nem csak annyit mondtam, hogy a story most hasonlít a Baldur's Gate-re. But you are different. Of you I see nothing. I know nothing. So please, do tell me, how did you arrive here? A stone. Nem láttam Stone-t amúgy, csak beléptem az ajtón, aztán már ment is a zep. Energy that brought you here, and it infused you with new life as well. Is that so? Ja, hát persze, szép, fejlesztő. Rengeteg hasonlóság van. Not like this, no. What happened to you is unique in all my work. Never had I experienced something so contrary to my nature. To weave something I had not seen, had not expected. Life does not simply spring into existence, you see. But yours has. You appeared before me from the moment you came into contact with that stone. Starstone. I now know it to be called. Starstone. But, Madam Weaver, how is it possible? Ó, azt mondta a patkány, hogy úgy nézek ki, mint egy Starstone. Have you not woven all that is and could ever be into your tapestry? Like the stones, your guests Habár bokámon felül nem lát, de olyan szép vagyok, mint egy Starstone. I see them before me in this world, but their likenesses appeared not upon my tapestry until they revived the stone. Source hunters. It would seem that yourselves and Starstone are inextricably linked.
Why and how, I cannot say. But I do believe that finding more stones will reveal to me who you yourselves truly are. Starstone is not what it seems, Source Hunter. Its true nature must be part of a greater secret. A secret lost, even to me. Nem tudjuk, hogy néz ki. Do you see what violence my work has suffered? What wounds lay upon the tapestry of time? The tapestry of time, ami mögötte van, gondolom. Mysteries of all time. Gaps in history. Oh, how they Nem ott vívelé az időt. eons. Lehet látni, hogy vannak ugye Ja. madzagok, hát nem jut eszembe a fonalak. That Starstone transforms at your touch, granting me new thread by which to mend the tapestry. Thus, it restores time itself. I see. What the void would shrink, Starstone restores. Yes. Though I cannot explain why this Starstone is the antidote to the void's ravishment of our realm. If we do not restore time, if we do not discover the true nature of these stones, the void will consume us all. Indeed you must, though I may not yet understand why. It seems that you and you alone can unlock the powers within Starstone. Az Isten bassza már meg, hát mi az? You and you alone. Than pretty gems. Why, of course, that's what they were doing. I have recorded their doings, you see. Collectors of Starstone, more and more by the day. Now I understand. They'd keep the stones from our reach. They'd prevent the mending of time. Without these stones, Hunter, there will be no Rivellon. The entire tapestry will crumble. Even this plane will fall victim to the void's insatiable hunger. That shall never be, milady. As sure as Zix comes before Zax, we will put a stop to it. First we mend the tapestry, then we stop the void. Please, our most mysterious guest, are you ready? Are you willing? Will you cut out the stones? Will you help us restore? De ők csinálják a melót, akkor nincs videójáték, Steve. Not but a moment ago, we were hunting Source in Rivellon, and now we're being told that we alone can prevent the end of time by way of some magical stones. What do you make of it? Hát mert basszák már meg. Most mi van? We can't deny our reaction to Starstone. There must be something to all of this, mad as it may seem. Still, it's quite a leap from finding a strange come, to placing mit beszélgettek? on our shoulders. Romantikus, pragmatikus. Hello, szia! The glint in your gaze and the set of your brow suggest to me that you've not given up on our dear old Rivellon. Not just no, with you searching out Starstone, I believe we'll mend the tapestry in no time. We'll find out just who. Hát igen, van a karakteremnek igaza volt, hogy eléggé nagy lett a feladat, hogy egyik pillanat még gyilkosságot. Nincs csak a sorcerereket vadászuk, most már az univerzumot kell megmenteni. Ja. Meg a Starstone. So I'll let you in on the little secret of how to transport back and forth from the end of time. And just, you know, don't go sharing it around. Never know. Off you go then. Újságban lehozott könyvértől. Kikiáltjuk a főtérem. Surely there must be some clue here as to how on earth you're related to the end of time. Cross my heart, hope to fade in the void. I honestly don't know. But ask her.
If she claims it is so, perhaps she knows why. Before you go, Source Hunter, a final word. Once you return to Rivellon, there will be someone waiting for you. I hope he'll be able to help you as much as he can. Time, I need hardly remind you, is of the essence. Köszi. The Lady of Time, the Most már tudunk history. I am your travelálni. fan, dear lady. Could I get your Hova kell mennünk? Megyünk My pleasure, Sir Im. I'll embroider it in the first volume of your Northgate-hez. all-encompassing chronicle. Azt nem baj, meg vagyok nélkülük. Source Hunters, I welcome you once again to the realm of Rivellon after your travels through the chasms of space. Nice to have found a shelter, wouldn't you agree? Where you can come to no harm. De minden játék erről szól. Hát ha nem róla szólna, akkor... Elég volt, én vagyok a Chosen One Traveler, meg a Savior, mit tudom én. És pontosan ezért az év játéka 2025-ben a KCD2, mert ott nem te vagy a Chosen One, ott nem te vagy a Savior, ott nem te vagy a Traveler, hanem egy utolsó kovácsnak a fia vagy. És abból a pozícióból kell kinőd magadat. De hát expedíció 30 mindegy. Bocsánat. Nem beszélgettek a csajjal, és elmondja, hogy mi Source Hunterek vagyunk, mit tudom én, mi? Mondja azt, hogy miért kell nekünk ilyeneket csinálni, figyeld. Hogyha belehallgatnál a beszélgetésembe, az első opció, amit mondhatok, hogy Right, let that ruffle-necked dingbat solve his own mysteries. Várjál, mert most még az Arhu beszél hozzám. And I'll be delighted to give it. Dark webs are being woven around these parts, and it is my firm belief Starstones are the flies the sorcerer's Az oké, de spiders are mindenkit trying to catch. megmentesz és rágyomják a piszkos munkát közben. A KCD-ben? Fixen nem. Nem, az a játék nem erről szól. It can therefore hardly be a coincidence that Councillor Jake was a collector of the stones we seek. His foul murder and the plight of dying time must somehow be interconnected. That means the task you have been given remains crucial. Find the assassin that did away with Jake, for you're bound to stumble upon Starstone along the way. Run away? Ez ami legtöbb filmben, nem is legtöbb, minden filmben, minden történetben általában ez így van. Van egy hős, és akkor ennyi játékokban meg egyértelműen. The advantage of being a cat, you know. You go where you please with impunity. And sometimes the lady of the house even rewards you with a slice of fresh herring. Grand Theft Horse, azt nem ismerem. That's where I saw them in a cabinet. Mere slivers, but specks of starstones nonetheless. They lay there, silent and innocent, though bloody murder may have been committed in their name. Let me phrase it like Zigzags might. A universe without time is like a pen without ink. A pointless instrument stripped of the potential of creation. It is void. It is death. It is nothing. I'll not pretend to have all the answers, or that I understand all that is happening here and out there among the stars, but I do know I'd rather err on the side of caution. If Zigzags worries, I worry. We are talking about a creature, after all, that has reclined among the divines as nonchalantly as you and I laze beside the hearths of home. Oh, before you go, here, take this teleporter pyramid. A handy toy. You'll need the other one too if you want to make use of its powers, but alas, I seem to have misplaced it. Don't worry though. Use this one here and it'll take you straight to its twin.
Now that this matter has been settled, hunters, I shall detain you no longer. But rest assured, I'll do my share of hunting too. So if you spot a white cat during your travels, do stop to see. Várjál, hallgatózok. Nem tudok hallgatózni. De. Nem? Az opciókat, hogy mit lehet választani. Ruffle-nek dingbat. Dingbat. Jó, hát gondolom nem azt kéne választanom, hogy megint egoista legyek, úgyhogy... If it's true, comrade, and that's a pretty hefty if. Unless solving the imp's problem with his throw rug is gonna help you catch sorcerers, I say leave it be. Then again, if what he says is true and he really does know everything, he might be a mighty powerful ally to have. Imagine. Sorry, Zack Six, I haven't fixed your space carpet. But if you could tell me where the bearded source dragon of Fire Lake has made its nest, I'd be obliged. Oh, useful indeed. Space carpet. Mi ez? Rustler. Jaj, erről hallottam. Medieval Hagline. Na. Kaptunk egy teleportál piramidot. Nem kéne itt összer azt a büntényt még egyszer, hogy most... Hol vagyunk? Northgate. Ez gyárat felejtve. Azt már Ádával kéne beszélni, nem? Bár nem tudom, mert... Opa. Még nem néztük meg, hogy mi lett Bélával se. Nem. Ott a... Hogy több járat van, sosem a másikon. Hova akarsz menni? Hát vissza ide, mert ahogy beléptem az ajtón, hogy megnézem a büntet helyszínét, elteleportált. Azt utána meg kéne beszélni Esmeraldával is. Meg bemenni azon az ajtón, amiért le van száll. Bejött mindenki? Csukjuk be ezt az ajtón? Csukjuk be ezt az ajtón? Ez kiment. Akkor jó. Hát bazd meg. És kiment a nő? Na, mi van itt? Nem tudsz valamit? Nem lehet semmit megnézni. De itt van egy chest. De megint nem tudom kinyitni. Nem lehet valahol venni lockpicket? Szerinted? Meg kell nézni valami trailert. Surely you meet your match once or twice. Oh? Le tudta oda menni? Aha. Poison van. Be kéne gyújtanunk valahogy. Várjál, ha ezt oda teszem. Várj, várj, Ne, we do not. Akkor a széket.
De meg vagy mérgeződve. Ott van a középen a trap. Hol? Rá tudsz dobni valamit? Hol? Mert a csaj észrevette a izét. A trappet. De oda jön a gáz. Elvileg ez most felrobbant. Hát jó, ezt mondd annak, amit van előtte. Én ezzel akartam betenni a... Menjetek onnan. De azt még enni fog. Tele van minden gázzal. Ezt nem lehet így... De mi vagy gyökér? Én nem lehet azt... Nem lehet betenni. Oda. De miért nem engedi oda tenni? Hát ott van az a szar. Path is blocked. De mi? Nincs ott semmi. A nőr megfogta aztán az egyetlen olyan dolgot, amit találtam, hogy rátegyek, kirobbantotta. Hasznos volt. De nem blogged, hát de most meg blogged. Nem blogged. Bum. Nem. Az nem izéli rá. Nem. Jó. Most? Most. Nem menni. Éjjjj! A kurva. Ez is lopásnak számít, de pont leszarom. Nem jön ki több gáz? Pont De! azt akartam mondani. Jaj! Hát egy kis poison. Mi lehet a... Ott egy kulcs. Neked nincs potid. Ja, tök jól érezzük magunkat. Annak a kulcsát megszereztem megint. Természetesen még egy logged chest. Akkor mondom. Nem lehet ezeket szétkapcsolni, hogy ne kövessék egymást. Nem tudok felemelni egy ilyen szart, ne kurja meg fel. Bazd meg, elbaszta. De nem menj bele! Persze. Oké. Rátetted? Nice. Rá. Rengeteg láda van. One man's trash is another man's. Trash. Don't take or touch property that isn't yours. Owners will be offended and their attitude towards you will drop. They will call the guards if you got too far. Jó, de hát ha nem tudják, akkor nem fáj nekünk. Nem tudhatják, hogy itt vagy lenn, és elviszed a cuccokat. Honnan tudják? Én szerintem... Hát, ha elvisznek, meg kihozol. Nem fogom itt hagyni a teljesen hasznos dolgokat, vagy haszontalanokat. Hát itt... Nothing but rubbish. Honnan jön ez a szél? Nothing but rubbish. Szél?
Szél. Not even worth the rummaging. Azt te csak gondolod. Közben kijöttem. Jó. Hát azt a csajt kéne megnézni, hogy most vele... Mizu van. Ja. Ugorjunk be hozzá. Most azt nézem, hogy... Nincs valami jelölő, hogy más otthon valahol. Nem igazán. Elvileg, hogyha valakivel beszélsz, és alatt, ahol így a válaszok vannak mellett van egy ilyen piros ikon, akkor ott tudsz vele trélelni. Igen. Leave me be, I have a job to do. My, what a strong and handsome officer you are, kind Septimus. You must have fought many a battle, am I right? In fact, I bet you're a real war hero. Oh, I'm no hero, Esmeralda. Hát ott van I'm just egy-kettő doing my NPC, de... For the Legion. Well, you certainly are my hero. The rock upon which I may rest my weary soul in these trying and troubled times. Never fear, milady. As long as I'm around, no hair on your haloed head shall be harmed. Meggyilkolták a férjét, ez meg ott flörtölget. Ez meg flexel, beszarsz. Legion's greetings. I have been informed about your heroics on the beach. Were that I had been there to partake in the battle. Most nem tudom, But hogy my duties lie here. Sworn as I am to protect Lady Esmeralda from the rabble that would enforce summary justice on her. Even though she is, until proven guilty, wholly innocent. I am Kinél lehet seventh son in a household of 9. Olyan. Legionnaires all. Me Cucc. and 2 brothers of mine were assigned to Sicile from day one. ami pik... Alas, lockpick. both of Olyan. them have long since fallen in battle against the Kovács. dead. But never shall I lose heart. Long as a single legionnaire stands, all of us remain undefeated in the eyes of the gods. So neki fair volt a 10 lady darab. I have seldom seen in all of Rivalon, my friend. And I have traveled more extensively than migratory birds do. She stands accused of murder, but in my mind, her presumed guilt is a fallacy, and indeed a fabrication. Steadfast will I guard her. Never will I waver unless absolute proof of her culpability should be brought before me. And I hold no such proof exists. Jake's murder is, in a word, a tragedy. He was well loved in all of Sicile. The Council of 7 couldn't have wished for a better ambassador. That he of all people should have braved the undead siege for so long, only to be felled by foul sorcery, is heartrending. And what questions are those? Don't even mention those rotten carcasses to me. They're the reason we've been stuck in this dead-end town for nigh on 2 bloody years. All fun and games in the beginning, but just you lose a couple of friends fighting those fiends. Get used to lousy rations and have but drink and dice for entertainment. And you'll soon come to realize that out of hundreds of cohorts the world round, yours drew the short straw. Ja. I hold by the Még belief próbáljunk that this beszélni. place is cursed. First, the Nénivel. undead, who are getting more vicious by the day, mind. Jó, jövök. Then the orcs, who don't seem 10 to darab understand lockpicket találtam. Nice. Something about this place seems to Vettem. inspire the worst in Majd those ezt akartam savages. nézni. Sword by the eye.
Assure me, dear Septimus, that you haven't been fighting those awful orcs. I can't bear to imagine something would happen to you. Oh, but don't you worry, milady. Az We vagyok. legionnaires are highly trained Nem, soldiers ott of van neither egy izé... nor deep. megnézed What if you egy... were to be ambushed, caught unawares? csapóajtó. Oh, catch me, for I might faint. És nem tudsz oda bemenni. Lords above, grant me patience. Mert itt You're van a egy source béla, hunter, aki aren't you? tárgál. Here because you think I killed my husband. How many times do I need Öcteve to azt state szeretné, and ha restate my szüpürcsülnél egy kis innocence in iszimiszit. the matter? Who are you? I am Esmeralda, wife of Jake, and now, alas, his widow. Poor man. We were both so young when we married. He so rich and I so poor. But his one and only princess just... But I have titties. Titties, hát. Like I told just about every legionnaire in town, I don't know anything about poor Jake's murder. I want his killer found and tried, but everyone suspects me of this evil deed. And you're no different, are you? Oh, don't give a fuck. So what happened? Some of them tittle-tattling crab chasers down the pub call me a murderous gold digger and you believe them? These insinuations Ezt mondtam, truly go nő. beyond the pale. Oh, I think I'm getting one of my Fucking hell. headaches. Who the fuck cares? Answer, bitch! Egyből rínak érted, I've never kérdez heard of az such a embertől. thing. Dear Jake had a mineral collection, yes. As far as I knew, it was one of his pastimes, nothing more. Do you mean to imply he collected something dangerous? Something that may have gotten him into Yes, trouble? where is it? Tell me now. This is all too much. I feel like I'm drifting from nightmare into nightmare. Well, what do you want to know? Everything? Never imagined that finding a quarter pound of mouldy, moth-eaten flour would be a cause for celebration in this city. How things have changed. They came out of nowhere. Must have been, 2 years ago now? The very heart of winter. I smelt them before I saw them in the night. Torchlight reflected in their eyes like it does in predators. But these were no wolves. These were our ancestors, come to devour their offspring. Seems to be quite adamant about her innocence. We'll need to look for evidence if we want to prove she actually did the evil deed. No. Igen, mi lenne, ha mentenél egyet most? És nem lehet külön kapcsolni a karaktereinket amúgy valahogyan? Mármint? Hogy így külön mozogjanak, hogy ez menjen oda, ez meg oda, nem fog menni. Sad face. Beszélgess azzal a kopasszal ott az ajtóba? Ha megint lop, figyeld. Tessék, kivel? Veled küsz. Szóval kész vagy. Nem vagyok a pincébe. Az jó. So tell me, Septimus, would your wife or sweetheart be compensated by the Legion? És gondolom mindent át kell néznem, hogy van-e itt valami, ami... Bármi... Ja, Istenem, azt mondom. Hát egy kopasz volt. Nem, most hordó voltam, nem szikla. Egerek vajon mondanak valamit? Egérke? Where is Jake? Did he finally run off with that white-haired woman? What was her name? Candice? Na, no. Másik egér? What? Aha. Ez
Esmeralda is a funny character. She's always got ham on the brain. I've never been inside her secret room, but I bet it's full of hams too. I had go in and see if I were tall enough to reach the button. Aha! No way, yeah. Secret room. You say? Blow this one open, ez hangos lesz. Azt majd a legvégén blow open lesz, hogyha... Malac. Ott egy kulcs. Aha. Hát ezért jó, hogy ellopok mindent, ott volt a malac alatt a cucc. Hol volt malac alatt? Malac alatt voltak azért. Ki tudom ezzel nyitni ezt? Nézem. Yep. Van egy kard benne. Mi van itt? Ez még nem a secret room lesz, mert valami olyasmit mondott a kisegér, hogy elérni egy gombot. De az a secret roomjában van, nem? Igen, itt van egy szoba mellettem. Hogy jutok be oda? Az olyan. Itt van egy... Aha, látom. De ezt hogyan tudom... Ja. Ezt nem lehet elmozdítani. Feljünk itt végig. Pedig ott lesz az ajtó. De azt hogy megyek be? Szét tudom ezt baszni olyan. Nem azt a gombot kell megnyomni, amiről beszéltem? Hát jó, de hol a gomb? Az a bajom, mert nem tudom. Keresd meg. Hát jó. Keresem. Azt gondolnám, hogy azon a falon van, amin... Hús mögött. Aha. Ott van. Jaj. Mit mond a csaj? Ó, vigyázzunk, mert valami sorcerer van itt. Mágia. Meg egy sötét mágia van itt. De nem, az meg mindenről tud. Kár, hogy nem halljuk a beszélgetést. Ja, nem bízhatunk a sorcererekbe. Hát bazd meg, őket levadászni. Hát... És miért kéne találnom? Ó, Bloody Dagger, hello. Zombie Painting, Bloody Dagger, Fire Arrow, Healing Potion, miért van még Bélán pénzed? Azt is elviszük. Én annyira néznék Rásitől egy Kingdom Come Deliverance végigjátszást, ahogy mindenkinek kilopja a szemét.
És aztán bebasszák a kalodába. A fixen is. Jó. Figyelj, szerintem a tör volt a lényeg itt, én úgy gondolom. Ott. Várjál. A másik szobában még be kéne menni, nem? Ez be van zárva. Ott van pénze. Na. Akkor mit tudtunk meg? Hát megtaláltunk egy véres tört a pincében, a titkos szobájában. Most... Found the book in Esmeralda's house, the details, the means of Hogy hogyan kell elkövetni a tökéletes crime-ot. Jake's wife Epsilon commit murder, but we're fools to take the word for it. We better see if we can find some actual evidence. Hát majd fényteni fogsz. Igen, te. És így szaladnak utánok az őrök. És eljátsza, hogy süket. Hát a izébe is loptam, de az úgy véletlen volt Verminsmeadben, mert nem tudtam, hogy mit kell csinálni a questbe, és kiloptam a gyereknek a izéjét, a kis nem tudta. Zsákját. Komolyan nem tudtam. Azt hittem, én nekem azt ellopta, és hogy vissza kell vennem tőle. Mert ott izé pulykált, és utána megkergettek az őrök. Szaladtam előlük el. Nem vicces volt. Hát szerintem itt más nem azt a tüzét. Kinyissuk mi van a chestjében, le van zárva. Na nézzük. De mi az, hogy ó? Nem tudom, de hát van. Mit vettem? Nem lockpicket vettem? Hol van? Van lockpick. 10 darab. Nem lehet lockpickelni. What the fuck? Nem lehet lockpickelni. De beszélsz megint kopasszal? Meddig ki meg az ajtó? It's to move along. Ennyit mondod? So tell me, Septimus, would your Igen. wife or sweetheart Jövök. be compensated by the Legion? Rá kéne jönni, hogy akkor... Nézd, már van itt egy... Everything we do seems to fortify your abilities. I suppose your example has inspired me to reach heights I never before envisioned. That inspiration hardly flows one way, my friend. Azt a könyvet nézd csak, van itt egy könyv. Nem tudta. Tényleg nem tudtam. Várjál, ezt szerintem, ha elolvassuk... Apple kapunk pie. receptet. Yay! Ezért érdemes ezeket megnézni. Oké. Ezt is elolvassuk. Ezt meg összeszedtem a csajnál, hogy kell meggyilkolni. Jó. Jó. Akkor innen folytatjuk, nem? Szerintem igen. Mentek egyet. Már meló lesz. Ennyi volt a munka mára.